Ez az Econatura rendszer. Egy papír plusz adagoló rendszer. Egy az italos kartonok újrahasznosításával előállított innovatív termék. Minden itt kezdődik a Tetra Pak gyáraiban, a világ minden táján, ahol a nyersanyagokból új gyártási technológiák felhasználásával italos kartoncsomagolásokat állítanak elő. A Tetra Pak italos kartonokban az élelmiszerek biztonságosan és kényelmesen tárolhatók, hűtés vagy tartósítószerek hozzáadása nélkül. De a csomagolás élete nem fejeződik be a fogyasztással. Mi történik vele a használat után? Új életet kap a Lucartnak köszönhetően, amely Európa számos országában működő gyáraiban átveszi a Tetra Pak italos kartoncsomagolásokat. Ezek azután a pulperbe, azaz anyagfeloldóba kerülnek, ahol a csomagolást felépítő anyagok cellulózrostokra, polietilénre és alumíniumra válnak szét. A cellulózrostokat kiszűrik a pulperből, és ezek felhasználásával egy nagyméretű Fiberpack tekercset állítanak elő, amelyből később a konvertáló gépsorokon különböző késztermékeket, például toalettpapírt, háztartási papírtörlőt, szalvétát és papírzsebkendőt készítenek. De nem csak a papír, hanem az italos kartonok többi összetevője is újrahasznosításra kerül. Egy forradalmian új gyártási technológia alkalmazásával az alumíniumból és polietilénből egy új nyersanyagot állítanak elő. Ez az Alpe, amelyből az adagolók készülnek. A Tetra Pak italos kartonok újrahasznosításával tehát két új termék állítható elő. Az Econatura rendszer papírtermékei és adagolói. Az Econatura rendszer egy tökéletes példa a körkörös gazdaságra. A gyártási folyamatok során újrahasznosításra kerülő Tetra Pak italos kartonok felhasználásával a hulladékból új termékeket állítunk elő, amelyek ismét bekerülnek a gyártási láncba. Most pedig nézzük meg az Econatura előállításával elért eredményeket számokban. Lucart és Tetra Pak. Megoldások, amelyek javítják a jelen hétköznapjainak minőségét és megóvják a bolygót a jövő generációinak.